Születni, élni és meghalni a tengeren. Létezik egy népcsoport, akiknek évszázadokon keresztül az óceán volt az otthonuk. Ők a Bajók, vagy ahogy talán a legtöbben ismerik őket, a tengeri cigányok. Míg korábban több generáció élt együtt a nyílt vízen egy-egy hajón, addig mára ez teljesen megváltozott. Egykori életterüket hátrahagyták, és a világ különböző pontjain cölöpökre épült házakban telepedtek le. Hárman elhatároztuk, hogy megmutatjuk önöknek ezt a népcsoportot. 30 Rita az utunkat szervezte, vágó és operatőr Csapó András, én pedig Mátai András vagyok, aki elmeséli önöknek, amit láttunk. A helyszín Indonézia. Budapestről indulva kb. Másfél nap alatt jutottunk el átszállásokkal a Wakatobi Nemzeti Parkba. A park neve egyébként egy mozaik szó, ami 4 sziget nevének kezdőbetűiből áll. Ezek Vangi Vangi, Kaledupa, Tomia és Binongo. A Bajók, a tengeri cigányok eredetileg nem indonézek. Eredetükről csak egy szájhagyomány útján fennmaradt legendát hallottunk. Írásos emlékeik nincsenek is. Történt egyszer, hogy a tengeren elveszett a Bajók királyának a lánya. A király el is küldte embereit, hogy keressék meg és hozzák vissza őt, de senki nem járt sikerrel. Az uralkodó haragjától félve úgy döntöttek, hogy többé vissza sem térnek, és életüket inkább a tengeren folytatják. De ennyit a legendáról. Ami minket jobban érdekelt, hogy hogyan változott meg életük azután, hogy letelepedtek. Ez ugyanis még alig egy emberöltővel ezelőtt történt. Vajon milyen változásokat hozott ez az életükben? Vajon ez végleges, vagy csak egy átmeneti állapot? Rengeteg hasonló kérdés merült fel bennünk, amire remélhetőleg a filmet követően velem együtt önök is választ kapnak. Wakatobi szigetcsoport Vangi Vangi szigetén vagyunk, ott is Vanchi városában, és itt a hídon túl belépünk a Bajók, a tengeri cigányoknak a cölöpökre épült városába. És bár a híd csak pár lépés, a valóságban 2 teljesen különböző világot és kultúrát választ el egymástól. Ezen az oldalon már a nyelv is más. A Bajóknak ugyanis saját nyelve van. De persze az évek folyamán ők is megtanultak már indonézül. Látható, hogy a helyiek milyen szeretettel fogadtak minket, a gyerekek egyből megtaláltak, kiabáltak, hogy hello mister, hello, hello. Felvettük a helyi turisztika hivatallal a kapcsolatot, akik már várnak minket. Létezik itt egy Tourist Information Center, most oda megyünk és elindul a túra. Hello! Hey, welcome! Hello. Oh, I'm Uli. András. Oh, nice to meet Nice you. to meet you. Yeah, I will be introduce my friend. Ők Uli és csapata, idegenvezetőink a következő pár napra. Okay, and then I have another kapal. Ada teman. András, nice to meet you. Nice to meet you. So welcome to Bajo, yeah? Thank you, thank you. Okay. So ready for the tour? Okay. And then already prepare for this, and then let's explore Bajo. All right. Okay. Let's go. Új barátaink nagyon lelkesen el is indultak velünk, hogy bemutassák nekünk a helyiek életét. Ez a falu az egyik legnagyobb Bajó település a környéken. Az itt élők az 50-es években hajóztak ide Malajzia partjaitól, és a környék annyira megtetszett nekik, hogy le is telepedtek. A vízi élettől itt sem tudtak teljesen elszakadni. Házaikat és utcáikat a nyílt vízen, hordalékra és cölöpökre építették. Egykoron ezeknek az utcáknak a helyén is tenger hullámzott. A Bajók életét is utolérte a modern kor, és hajóik mellett, ahogy látható, már motorral is közlekednek. Elütnek simán, ha nem figyelsz. Ami egyből feltűnt a Bajó nőkkel kapcsolatban, hogy nagyon sokuknak be volt kenve az arca valamilyen fehér festékkel.
Kérdeztem is Ulit, hogy miért van ez, de erre ő csak annyit mondott, hogy inkább megmutatja. Kita bisa mulai, Ibu. Bagaimana prosesnya? Ada apa? Rist aprítanak itt egy mozsárban, és hozzá egy nagyon ismerős növényel vegyítik a rist, és aprítják fel. Látok itt még valamilyen levelet és gyömbért. Aztán kiderül, hogy mi lesz belőle. Ugye emlékeznek még, hogy a bádzsók régen hajókon éltek kint a nyílt vízen, ahol egész nap sütötte őket a nap. Nyilván valahogy óvniuk kellett a bőrüket. Erre ők ezt a nagyon praktikus módszert találták ki. Megpróbáljam? Mozsár, töröm a rist. A folyamat az nyilván sokkal hosszabb ideig tart, mint amit most itt látunk. Összetörik a rist, a levelet, a gyömbért, az egészet összekeverik, és lesz belőle egy massza. A masszát utána kirakják a napra szárítani kis golyók formájába. A végeredmény pedig ez, ami egyébként itt minden háztartásnak a része, és ez az a golyó, amit vízzel vegyítve felkennek az arcukra, ami most velem is történni fog. Több fajta van, valamelyiket a nap ellen használják, valamelyiket csak este használják otthon, valamelyik büdösebb, valamelyik jó szagú. Én most egy jobb szagut fogok kapni, aminek külön örülök egyébként. Itt már köztéri látványosság voltunk, és a falu apra nagyja mind körénk sereg lett. Nem gyakori látvány ebben a faluban a fehér ember, pláne nem olyan, akire fehér maszkot is kennek. Gyerünk megkezdeni! Jó volt látni, hogy ez a tradíció még megmaradt, bár funkciója kissé átalakult. Amit korábban életmódjukból kifolyólag szükségszerűen kellett használniuk, az mára egy szépségápolási szer lett. Viszont látszólag továbbra is büszkén viselik. Az is feltűnt, hogy a bádzsónőknek mennyire fontos a megjelenés. Színes ruhákban járnak, ékszereket hordanak, de gyakori a testvestés, a henna is. Ez egy nyílpuska a halászáshoz, saját készítésű, van rajta egy ilyen kibiztosító, puska alakja van, gondolom a rugóból, a gumiból ítélve ez azért elég erősen. Azt is láttuk, hogy a bádzsók számára fontos a család. Kíváncsi voltam, hogy mégis hogy működnek a párkapcsolatok. Masita elmesélte nekem, hogy a bádzsók általában szerelemből házasodnak. Elrendezett házasság nincs. Az indonéz tradíciók szerint a feleség követi a férjét. Tehát ha egy bádzsó lány megházasodik egy nem bádzsó fiúval, akkor a fiú családjához költözik. De vajon ez gyakran megtörténik? Banyak orang Indonesia yang married di luar banyak. Terima kasih. Sama-sama. Makasih ya. Nervous. No problem. Very good. What is this? This is kind of fireworks. Fireworks. How old is he? Nem tudom, hogy az interjú alatt, szerintem biztos, hogy lehetett hallani a háttérben egy ilyen pattogó, tűzijátékszerű hangot. Ez az, a gyerekek ilyennel játszanak. Egy kis, nem tudom pontosan, hogy micsoda, de hogy a földön húzogatják. Akkor ez történik. Ez a helyi tűzijáték, amivel előszeretettel játszanak az itteni gyerekek.
fiatalok mellett természetesen kíváncsi voltam az idősebb generációra is, főleg, hogy ők hogyan látják a múltat és a jövőjüket. Saya berumur 63 tahun. Sejak lahir saya sudah berada di sini. Memang orang Bajo itu sukunya memang kehidupannya di laut. Habitatnya itu memang dari laut. Jadi mereka itu lebih senang di laut, hidup di laut, mencari di laut, mati di laut. Kalau dulu itu suku Bajo itu satu komunitas itu pakai bukan rumah, pakai sampan semua. Suku Bajo yang ada di Wakatobi ini, dia berada di Selat Melaka. Jadi mereka itu memang berlayar mengarungi lautan. Mereka sampai di Kalimantan dengan anak istri semua. Di Kalimantan turun sampai di Sulawesi. Sulawesi, tak kalah kita ini terpencar dari Sulawesi datang ke Wakatobi ini. Ada memang itu bukan hanya cerita. Sampai pada tahun 1950-an, saya masih lihat sendiri di sini. Tinggal di Sope, satu keluarga dengan anaknya, dengan istrinya, dengan cucunya, dengan neneknya. Őszintén meglepő volt azt hallani, hogy a bágyók régen boldogabban éltek. Ha most itt körbenézünk, ez számunkra látszólag egy sokkal kényelmesebb élet. Gondoljanak csak bele, milyen lehetett folyamatosan a tengeren élni, állandóan harcolni a természet viszontagságaival, küzdeni az élelem szerzésért. És akkor még nem is beszéltünk olyan dolgokról, hogy milyen lehetett pár négyzetméteren együtt élni az egész családdal. Volt-e privát szféra? Voltak-e viszályok? Hogyan oldották meg a házas életet? Én ezt egyenesen elképzelhetetlennek tartom. És mégis, ők azt mondják, hogy nekik ez volt a normális. Ha ebből indulok ki, akkor a szárazföldre telepedés nekik pont akkora változás lehetett, mintha nekünk kellene egyik napról a másikra a szárazföldről egy imbolygó hajóra költözni. Memang kondisi saat itu dibanding dengan sekarang itu sepertinya tidak masuk akal. Tapi kenyataan dan fakta bahwa nenek-nenek kita dulu begitu, tinggal di satu sope, di situ mereka melahirkan, mereka ada keturunan, ada laki-laki suami istri. Memang tersedia pancing, tersedia panah, mereka juga berenang di laut, cari ikan. Hasilnya, hasil dari itu ditukar. Kan kehidupan orang Bajo sangat bergantung kepada juga orang daratan yang jual macam-macam buah-buahan, beras. Nah, mereka waktu itu belum uang itu belum menjadi tujuan, saling tukar. Ikan ditukar dengan ubi kayu, ikan dihargai dengan beras, dan lain-lain sebagainya. Jadi mereka itu menjadi satu komunitas pakai sampan. Jadi kalau mereka juga dulu lengkap ada dukunnya. Di satu komunitas itu ada dukun beranak. Jadi kalau mereka rasanya seperti melahirkan, itu terjadi lagi tolong menolong di antara warga itu. Tentu ada dukun yang siap. Dan kalau ada orang meninggal dulu, itu memang dikuburkan di laut. He's happy to share with you. Terima kasih. Thank you. Thank you. A számunkra nehéznek tűnő életmód a bágyók számára teljesen megszokott és könnyű volt. Ha nem tetszett nekik valahol, akkor egyszerűen mindenestül továbbálltak. Lehetséges, hogy ez a nagy szabadság volt az, amitől ilyen boldogok voltak? Hello. Huge board with a plan, like future plan. So that's the plan, what they want to build here. Uli elhozott minket a helyi piacra. Jön a forgalom. Megnézzük, hogy mi újság itt a piacon kint. Utána nagyon izgalmas dolog következik. Még megnézzük, hogy a tengeri sűnt hogyan hozzák fel a víz aljáról, sima kézzel, tehát minden segítség nélkül, hogyan bontják meg és hogyan fogyasztják el.
A tengeri herkentyüknél csak legyet láttunk többet, bár volt, aki szorgosan harcolt ellenük. A bajók mindig is a halászatból éltek. Korábban cserekereskedelmet folytattak, és a zsákmányt olyan árucikkekre cserélték, mint például édesvíz, rizs és gyümölcs. Mára viszont ez megváltozott. Megjelent életükben a pénz. Manapság a kifogott zsákmányt már ilyen piacokon árulják. Cantik sekali. Anda mancing ini? Ah, ini besar. Besar. Berapa kilo? 10 kilo. Wow. Octopus. Tengeri piac lévén nyilván rengeteg fajta halat láttunk. Mint például ezt a különleges gömbhalat, amit én még soha nem láttam ezelőtt élőben. A különlegessége, hogyha veszélyt érez a vízben, akkor felfújja magát és kimerevíti tüskéit, hogy nagyobbnak tűnjön és így védje magát. Persze ez nem mindig hatásos, ahogy most sem. Imádjuk az ilyen piacokat, friss hal, nagyon kedves emberek, megláttak minket, mindenki egyből kiabál, hogy turist, fotó, pózolnak, a halak hatalmasak, előbb láttunk egy 10 kilósat például, friss hal, imádjuk az ilyeneket, csak az a baj, hogy idő szűkében vagyunk, hogy mennünk kell sünde vadászni. Afelől kétségünk sem volt, hogy a bajók jó úszók, de erről mi első kézből szerettünk volna megbizonyosodni. Pár kisráccal eljöttünk hát a falu végébe, hogy megnézzük őket igazi életterükben, a vízben. Itt vagyunk a kis búvárokkal, le fognak ugrani és tengeri sündre fognak vadászni, szabad kézzel, mindenféle segédeszköz nélkül, és felhozzák nekünk. Úgyhogy megnézzük, úgyhogy készen állnak, úgyhogy lampán! Hát, azt hiszem, semmi kétség nem marad bennünk, de szerintem önökben sem. Ezek a srácok úgy hozták fel azokat a sünöket 3-4 méterről szabad tüdővel, mintha mi sem lenne természetesebb ennél. Lehet, hogy első hallásra kicsit furcsa, hogy a bajók tengeri sünt esznek, de ez Indonézia szerte egy teljesen normális dolog.
takut. Tak biasalah. Anak? Eredetileg úgy volt, hogy ezt én is megkóstolom, de passzoltam, ahogy így kifröccsent belőle a cucc. Hihetetlen volt látni ezeket a kisrácokat a vízben. Le sem tagadhatták volna származásukat, mintha igazán csak a tengerben érezték volna otthon magukat. Látják ott a háttérben azt a szigetet? Azt mesélték, hogy oda szoktak átúszni, mert van ott egy világító torony, amire szeretnek felmászni. Nem tudom, férfiasan bevallom, nem biztos, hogy nekivágtam volna. Hallottunk viszont egy megdöbbentő dolgot is róluk. Vannak olyan fiatalok, akik nem tudnak úszni. És sajnos ez egyértelműen a letelepedés utáni modern életük negatív következménye. Elnézve ezeket a gyerekeket elgondolkodtunk, hogy vajon nekik mennyire sikerül megtartani majd a Bajo hagyományokat. Ők itt a szárazföldhöz közel felnőve már egy teljesen más életet fognak élni. Valószínűleg a modern élet miatt egyre több közülük már nem is fog tudni úszni. Az is lehet, hogy már több időt fognak motoron tölteni, mint csónakban. Bármi is legyen a jövőjük, azt öröm volt látni, hogy milyen boldogok és hogy mennyire felhőtlenül tudnak szórakozni. Bármerre jártunk a faluban, ők mindenhova követtek minket, és mindig készen álltak egy kis csibészkedésre a kamera előtt. Selamat pagi. Jó reggelt kívánok, sziasztok! Kora reggel van, alig múlt 5 óra, és már itt ülünk egy hajóban a tengeri cigányokkal, hogy kihajózzunk és megnézzük a delfineket a napfelkeltében. Vangi szigetén vagyunk, Dél-Szulavézinek a keleti részén, és szép számos legénység jött össze, minden adott, gyönyörű időnek néz ki, úgyhogy hajrá! Mondanom sem kell, nem sokat aludtunk az éjjel. Fáradtan ébredtünk, de izgatottak voltunk. Nem mindennapi dolog, hogy a tengeri cigányokkal hajózhatunk, akiknél jobban kevesen ismerik a tengert. Azt hiszem, a táj az magáért beszél, nem is kell semmit mondanom. Guide-unktól megtudtam, a helyiek úgy hívják, hogy Mr. Dolphin. Hát ő a delfin ember, hogy megyünk delfint lesni, úgyhogy külön izgalmas lesz szerintem. Guide-unk azért kapta ezt a becenevet, mert ismeri és szereti is ezeket az állatokat. Viszont ez nem minden. A helyiek szerint az érzés kölcsönös, és a delfinek is rajonganak érte. Állítólag bármikor kihajózik, ő biztosan találkozik velük. És úgy látszik, ez tényleg így van.
Rengeteg delfin van körülöttünk, itt ugrálnak, de nem lehet őket lencse végre kapni. Egyszer itt, egyszer ott, egyszer ott ugranak fel. Inkább csak így az úszonyukkal kiúsznak és megmutatják magukat, de egyszer ritkábban azért ki is ugranak egy jó nagyot. Azért próbálkozunk. Ugyanott? Hát, lesz. Ott. Egy ilyet itt mellettünk. Hányat pörgött? Happy! Senang lumba lumba! Hajós túránk itt bőven nem ért véget. Célba vettünk egy másik nagy szigetet, ami több órányi hajózásra volt a nyílt tengeren. Ekkor még nem is sejtettük, hogy milyen kalandos és egyben kimerítő út vár ránk. De szerencsénk volt, mert a badzsókkal jó kezekben voltunk. A sétahajózásból pillanatok alatt extrém sport lett. Tényleg nem volt egyszerű, de túléltük. És ez még csak az odaút volt. A több órányi hánykolódás után megérkeztünk a Wakatobi szigetcsoport második szigetére, Kaledupára, ahol szintén volt egy tengerre épült badzsó település. Ebben a faluban már Miss Dolphin volt a vezetőnk, aki konkrétan itt nőtt fel, és akinek több rokona a mai napig itt él. A badzsók számára a letelepedés volt az első lépés a modern világ felé, amivel értékrendjük is kezdett megváltozni. Mára a kőreépítkezés lett a gazdagság szimbóluma. Minél gazdagabb a ház tulajdonosa, annál több követ halmoz fel otthon a talapzatául. Ez viszont már magával vonzza azt is, hogy a régi vándorló életformájuk egyre kötöttebbé válik. De vajon örökre itt maradnak? Vagy őseikhez hasonlóan innen is előbb-utóbb továbbállnak majd? Ez a falu már sokkal szegényesebb volt, mint az előző. A házak és az utak nagy része itt cölöpökön állt. Itt már arra is figyelnünk kellett, hogy hova lépünk. Megérkeztünk, és a guide-unknak, a unokatestvérének a családjához bejöttünk WC-re. És ha már bejöttünk, akkor körül is nézzünk egy kicsit. Ez az első ház, ahova beléptünk egy badzsó településen, és meg vagyunk lepődve, hogy milyen normális körülmények vannak. A másik dolog, amin meglepődtem, hogy mennyire alacsony minden. A konyhabútor, a többi bútorok, amik vannak, sokkal alacsonyabbak, mint amit mi megszoktunk. Big boss name it here. Okay. So he's the boss. Yeah. Okay. Szóval megtudtuk, hogy ez egy olyan családnak a háza, akik nem a halászattal foglalkoznak, hanem őnekik dolgoznak a halászok, és hogy kifognak, azt ide hozzák el, és ők adják el, tehát ők csak kereskednek a hallal, és azért ilyen jól megy nekik, és ez a ház, ez egy itteni gazdag családnak a háza, tehát mivel van mosógép például, televízió, az itt extra berendezési tárgy. A házak között sétálva egyszer csak megláttuk a tornácon lógó úszószemüvegeket. Kiderült, hogy ez a család készíti őket. Ahogy megjelentünk, nagyon barátságosan egyből be is invitáltak minket.
A tengeri cigányok ugye tengeri nép, de nyilván a búvárkodáshoz nem tudnak műanyag szemüveget venni, ezért ők csinálnak fából ilyen búvár szemüvegeket. Ez teljesen kézzel készült, és a méretet úgy lehet állítani, hogy addig csavarja ezt az ember, hogy amíg jó lesz a távolság a kettő között, hogy jó legyen neki. És akkor tekeréssel lehet állítani. Nagyon ötletes. Jól áll? Nem csak a szemüvegeket mutatták meg, de biztattak minket, hogy a házukban is nézzünk körül. Ez már nem egy olyan gazdag család, itt is van tévé, de állítólag ez a legrégebbi ház az egész településen, és érdekes fotókat látunk a falon. Azért elgondolkodtató ilyen otthonokat látva, hogy valójában mennyire kevés is elég. Hát, hogy mozog az egész, én nem ismerek a pallók közé lépni, és ha valamit leesik, akkor az annak vége. Ez megy a leves. Hoppá! Ugye? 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 Jézusom! Hát ezt nem ránk tervezték, Andis, én úgy érzem. Igen. Hidung besar. Hidung besar. Ini PC. És honnan szerzik az üveget hozzá? Oh, kaca. Ya, kaca dari mana? Dari yang bekas. Aneh. Itu kok beli juga. Beli di pasar atau di mana? Di pasar. Kíváncsi lennék, hogy ezzel vízbe megyek, hogy Kaca ini bukan plastik. ez hogyan működne. Kaca. Aha. Like temporary glass. Most neked személyre szabottat csinálnak, nem, Andis? Oké, igen, csak csávó kiszúrja a szemet, de egyébként igen. Ja. De még... Ez össze kell Hát rakni. talán így azt mondom, hogy rám megy. Az jó? Ezt szerintem jó. Ja, ini bagus. Ja, ini bagus. Okay. Yeah? Okay, I know. Megdöbbentő volt látni, hogy a falunak milyen komoly és szervezett hivatala van. Őszintén nem számítottunk ilyenre, úgyhogy gondoltuk, érdemes lenne megnézni. A legfőbb fő emberhez megyünk most. És van több iroda is egyébként, és ez itt a helyi önkormányzat. Menj el. Boleh ambil video? Boleh ambil video? Selamat siang, Bapak. Silakan duduk. Makasih. Boleh ambil foto video? Oh, makasih. Kiderült, hogy még egy vendégkönyv is van. Nyilván egyből magyar bejegyzést kerestünk benne, de nem találtunk egyet sem. Mi voltunk az elsők. Kepala keluarga 450. The old of this village is 79, and then in this village have 40-50 family are living in here. Rumah di Desa Samabahari 333. Baju Sampelai in here is 333. Yeah. Ez a település 79 éves, és összesen 333 ház található itt. Állítólag. Nekünk kicsit furcsa, hogy pont 333, de ha ők mondják. Indonéziában szinte mindenki szeret fotózkodni. Na most a Bajo gyerekek egyenesen megőrülnek érte.
És ami számomra a legpozitívabb, hogy sok országgal ellentétben nekik semmi hátsó szándékuk nem volt. Soha senki nem várt pénzt cserébe. Yang kudun. Ini yang Halo. bagus. Coba, itu. Aku mau kita. És hihetetlen, hogy ez a zeneszám még ide a világ legvégére is eljutott. A helyi rendelőintézetben beszélgettünk az intézet vezetőjével és egy másik ápolónővel, és érdekes dolgokat tudtunk meg a helyi falunak a szokásairól és az életükről. Az egyik dolog, hogy a helyiek nem nagyon törődnek a saját egészségükkel, és csak abban az esetben jönnek ide be, hogyha tényleg valami nagyon-nagyon komoly dolog történik, abban az esetben pedig itt ezen a helyen nem nagyon tudnak segítséget nyújtani, így egy nagyobb kórházzal veszik fel a kapcsolatot, aki, hogyha tudják fogadni, akkor küld segítséget. Kalau untuk tingkat kesehatan mereka belum terlalu respect ya, kecuali mereka memang ini sudah membutuhkan sekali baru datang ke puskesmas. Dulu mereka memang bersalin di rumah, tapi sekarang semenjak dilakukannya kemitraan bidan dan dukun, mereka sudah mulai sadar ternyata bersalin di fasilitas itu lebih terjamin. Maksudnya kalau ada alatnya yang kurang di sini sudah tersedia gitu, alat untuk pertolongan bayi gawat darurat sudah di sini tempatnya. Di sini kita konsultasikan juga ke puskesmas yang di darat. Kalau misalnya mereka kan tidak ada juga dokter kandungan di sana atau dokter di sana menganjurkan langsung dirujuk ke Wanci, ya kita dari sini langsung dibawa ke Wanci. Harus mereka biasanya parah dulu baru ke sini. Ada sebagian orang yang mengerti kesehatan datang ke sini. Kalau masih menganut paham-paham dulu mereka berobat kampung dulu. Hipertensi, ispa, batuk pilek begitu ya. Terima kasih. Terima kasih. Ami még egy nagyon érdekes dolog, hogy állításuk szerint ebben a faluban nem létezik a rák, mint betegség, egyáltalán nem. A kérdésünkre erre egyből határozottan vágták rá, hogy itt nem létezik, ami nagyon meglepődtünk, és nagyon érdekes dolog, hogy a várható élettartam itt az kb. 80 év. Terima kasih Bu, sampai jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih banyak. Hallják ezt a dallamot? Imára szólítják a hívőket. Az a kék ablakos épület, ott a mecset. Eddig még nem esett szó a bádzsók vallásáról. Azt tudni kell, hogy Indonéziában minden állampolgárnak kötelezően vallást kell választania. Ahogy Indonézia nagy többsége, úgy a bádzsók is muszlimok. Legnagyobb meglepetésünkre pedig még itt a cölöpházak között is állt egy nagy mecset. Ott jártunk, akkor éppen Ramadán volt, ami nagyban megnehezítette a forgatásunkat, mert ilyenkor a hívőknek napkeltétől napnyugtáig se inni, se enni nem szabad. A guide-unk elhozott a testvéréhez ide a faluban. A testvére halász. Ezeket a halakat mind ő fogta. Mielőtt eladnák, kiszárítja, hogy tartósabb legyen. A ház belsejében pedig a már kiszáradt halak várják, hogy eladják őket. Ez a kupac itt kb. 40 000 forintot ér. Egy heti munka. Ennek a háztartásnak a keresete így nem ritkán akár 160 000 forint is lehet, ami nem csak bádzsók között, de egész Indonéziában egy igen kimagasló bér.
Életkörülményeiken ez viszont egyáltalán nem látszott. Nekik ez így megfelelő. A megkeresett pénzt inkább 2 kisgyermekük jövőbeni oktatására fordítják. Nem mersz átjönni? Tök biztonságos, Andris. Amikor az ember ilyen helyeken jár, mindig elgondolkodik, hogy mennyire kevés is elég lehet az elégedettséghez és a boldogsághoz. Ezek az emberek annak ellenére, hogy ilyen körülmények között élnek, mégis boldogok. Itt vagyunk Hoga szigetén, Vakatobi Nemzeti Parkban. Délelőttet ott töltöttük a faluba a tengeri cigányoknál, most pedig úgy gondoltunk, hogy ránk fér egy kis pihenés, úgyhogy itt töltjük a délutánunkat a parton, felfedezzük a legjobb snorkel helyeket, körbejárjuk a partot, és fürdőzkézünk. Látják Mr. Dolphin szemüvegét? Ez ugyanolyan fából készült szemüveg, amit korábban a faluban láttunk. Ezek szerint tényleg működik. Az igazán edzett bágyó férfiak állítólag hosszú percekig is bírják a víz alatt. Nem is csoda, hisz generációk óta ezt gyakorolják. A gyakorlat mellett a hosszú évek során pedig már szervezetük is ehhez alkalmazkodott. Ezek a szigetek adnak otthont a világ egyik leggazdagabb víz alatti ökoszisztémájának. Nem meglepő, hogy az Indonéziába látogató búvárok egyik legkedveltebb célpontja. Kristálytiszta víz, érintetlen korallzátonyok, színpompás halak. Egy csodálatos világ, ami rendkívül sérülékeny. Ugyanúgy, mint a bágyók kultúrája, aminek jövőjéről szintén kétségeink vannak. Azt már mi is láttuk, hogy vannak kézzelfogható jelei a változásnak. De vajon elég erős lesz-e a kultúrájuk, hogy túlélje a változásokat? Vagy előbb-utóbb eltűnik és elsüllyed a mélybe?